Hallod, Dani, húzd le egy kicsit az ablakot, hallját a kajában. Méci le van húzva, itt nem lehet. Ja, jó. Nyitom az ajtót. Te most folyamatosan veszhetsz? Jó. Hát én tudom. Mert nem akarok egy várni. Baszd meg, éhes vagyok. Miért ne vettél el? Már most kajáltam. Feszítsetek kötelet, madzagot! Feszíts, kötelet, madzagot, minden! Hi! Meg! Azaz, ütöget meg a picsát! Nem! Nem sokára jó lesz. De másik vagy? Tomika, figyeljál! Mindenhol csúszik, ne érjen már be. Hogy lehet ilyen balfasz, hogy leesett balfasz? Lassan menj! Gazi, befelé! Ez az! Ilyen hülye vagy, Zolik, hogy forgalod! Állj!